A Holofire az Appentum oktatási platformjának tűzvédelemre kialakított rendszere. Valódi tűzoltókészülék és a Mixed Reality technológia egy csomagban. Szimulált tűzesetek egy kényelmes szemüvegen keresztül a valós környezetben. Tanuljuk meg és gyakoroljuk együtt a tűzvédelem feladatait. Életet menthet. A különböző típusú tüzek oltására különböző típusú tűzoltókészülékek alkalmasak. Ezért elsőként nézzük meg, milyen tűztípusok léteznek. Az éghető anyagok tulajdonságai alapján tüzeket úgynevezett tűzosztályokba soroljuk. Az A tűzosztályba az olyan szilárd, általában szerves anyagok tüze tartozik bele, melyek lángolás vagy izzás kíséretében égnek. Ilyenek például a fa vagy a szén is. A B tűzosztályhoz a folyékony vagy cseppfolyósítható szilárd anyagok tüzeit szokás sorolni, a benzin és gázolaj is ide tartozik például. A C tűzosztály alá tartoznak az éghető gázok tüzei, gondoljunk csak az acetilére, a hidrogénre vagy a PB gázra. A D tűzosztályhoz a fémek tüzeit szokás sorolni, leggyakrabban az alumínium és a magnézium tüzeivel szoktunk találkozni. Végezetül az F tűzosztályba a sütési, főzési olajok és zsírok tüzei tartoznak bele. Húzd ki a biztosítószeget. Irányítsd a szórócsövet a tűzre. Nyomd meg a marokszelepet. Szakaszosan működtesd a készüléket. Ne a lángokba irányítsuk az oltóanyagot, hanem a lángok forrására. Így tudjuk megfékezni a tüzet. Ne állj túl közel a tűzhöz. A porral oltó készülékek az A, B és C osztályú tüzek oltására alkalmasak. Legelterjedtebb kiszerelésük a 6 kg-os készülék. Több oltópor típus is létezik. Ez határozza meg, hogy milyen tűzosztályú tüzek megfékezésére alkalmas az adott készülék. Manapság a legelterjedtebb az ABC oltópor. Ez alkalmas szilárd anyagok, gázok és éghető folyadékok kisméretű tüzeinek oltására is. Ezt akkor érdemes használni, amikor vízzel vagy habbal nem lehetséges az oltás, például az elektromos berendezések feszültség alatti tüzeinél. Ragadd meg az eszközt! Sikeres volt, megfelelő eszközt és technikát alkalmaztál. A víz alkalmas a hő és füst lekötésére, de elfolyása miatt gyakran nem kellően hatékony. Az oltópor hatásos lehet a gyors lángleverésre, de végleges oltást és hűtést más oltóanyag használatával kell biztosítani. Az inert és egyéb oltógázok, például a széndioxid alkalmazása kisebb méretű kezdeti tüzeknél hatásos lehet, de az oltópor használatához hasonlóan a tűzoltás tartósításáról ebben az esetben is gondoskodni kell. A széndioxiddal oltó készülékek legelterjedtebb kiszerelése a 2 kg-os és általában a B tűzosztályú, tehát az olyan folyékony és cseppfolyósítható szilárd anyagok tüzeinek esetén használjuk, mint a benzin, a gázolaj és az olvadékok. Az elektromos tüzek oltására ez a legjobb megoldás, mert akár 30 kV-nál is használható, és a berendezésekben sem okoz károkat. A széndioxid az egyik legtisztább oltóanyag, de ez sem használható mindenre. Izzó, parázsló anyagok oltására például alkalmatlan, levegő kiszorító hatása miatt pedig csak fokozott óvatossággal lehet zárt térben használni. Ragadd meg az eszközt! A tűzoltás sikeres volt, megfelelő eszközt és technikát alkalmaztál.
Elektromos tüzek oltásánál tartózkodni kell a víztől és az olyan egyéb vízalapú oltóanyagoktól, mint például az oltóhabok. Elsődleges oltóanyagként lehetőleg ne használjuk ezeket. Ha mégis, akkor is csak áramtalanítást követően. Az ilyen típusú oltókészülékekkel csak 1000 voltig végezhető a tűzoltás, amennyiben erre bevizsgálták. A széndioxiddal oltó készülékek legelterjedtebb kiszerelése a 2 kg-os és általában a B tűzosztályú, tehát az olyan folyékony és cseppfolyósítható szilárd anyagok tüzeinek esetén használjuk, mint a benzin, a gázolaj és az olvadékok. Az elektromos tüzek oltására ez a legjobb megoldás, mert akár 30 kV-nál is használható, és a berendezésekben sem okoz károkat. A széndioxid az egyik legtisztább oltóanyag, de ez sem használható mindenre. Izzó, parázsló anyagok oltására például alkalmatlan, levegő kiszorító hatása miatt pedig csak fokozott óvatossággal lehet zárt térben használni. Ragadd meg az eszközt! A tűzoltás sikeres volt, megfelelő eszközt és technikát alkalmaztál. Ragadd meg az eszközt! A tűzoltás sikeres volt, megfelelő eszközt és technikát alkalmaztál. Ragadd meg az eszközt! Ragadd meg az eszközt! A tűzoltás sikeres volt, megfelelő eszközt és technikát alkalmaztál. Ragadd meg az eszközt! Megfelelő eszközt és technikát alkalmaztál. Ragadd meg az eszközt! A tűzoltás sikeres volt, megfelelő eszközt és technikát. Ragadd meg az eszközt! A tűzoltás sikeres volt, megfelelő eszközt és technikát alkalmaztál. Minden feladatot sikeresen teljesítettél, ügyes voltál, már leveheted a szemüveget.